Miről fogok ma beszélni? Azon belül is, hogy generációváltás. Amellett, hogy erre pályázati támogatás is van, ez egy nagyon fontos kérdés. Nyilván Magyarországon a társadalomnak egy jelentős része előregedő, így a mezőgazdaságban is sokkal inkább az idősebb korosztály dominál még, de szeretné a kormány nyilván, hogyha ez változna, és mindinkább a fiatalok irányába tolódna el, és ezeket a jelenleg működő gazdaságok a jövőben a fiatalok vezetésével tovább tudnának működni, így az átadók is biztonságosan és kiszámíthatóan tudnának visszavonulni. Az átvevő rendezett jogi, gazdasági és támogatási alapokon folytathatja tevékenységét, ami egy nagy segítség, azt gondolom, hogy erre a gazdaságátadó törvény is lehetőséget nyújt, így a családi tudás, a kapcsolatrendszer és a tapasztalat nem fog elveszni. A gazdaságátadás nem egy egyetlen szerződés, nem így kell elképzelnünk, hanem ez egy viszonylag hosszú és egy komplex folyamat. Meg kell tervezni, nem maradjon ki belőle semmi, és végig kell vinni, ami nem egy-két napos folyamat, és ehhez lehet az uniós támogatást is igénybe venni. A mai webináriumon az alábbi témákról fogunk beszélgetni, illetve fogom elmondani tájékoztatás formájában ezeket az információkat. A támogatási konstrukciókat áttekintjük, hogy az átadónak, illetve az átvevőnek milyen lehetőségei vannak, mekkora támogatási összeget tud kapni, mik a benyújtási határidők, és mik azok a gyakori buktatók, amire érdemes figyelni, és ezt elkerülni, hiszen ez a pályázati lehetőség már 2025 második félévtől elérhető. Így több támogatói okirat is már kiadásra került. Először nézzük meg, hogy ki lehet gazdaságátadó. Gazdaságátadó olyan személy lehet, aki mezőgazdasági tevékenységet folytat, és az átadni kívánt gazdaságban már legalább 10 éve végzi ezt a termelési tevékenységet, és ez a gazdaság, amit ő át szeretne adni, legalább 10 000 euró STI üzemméretű, vagy ha kistermelőről beszélünk, akkor 10 000 euró árbevétellel rendelkezik. Az STI üzemméretnél az Agrárkamara oldalán van egy kalkulátor, amiben ki lehet számolni, hogy a gazdaságunk jelenleg mekkora STI üzemmérettel működik. Ha valaki például szántóföldi növénytermesztésben dolgozik, akkor itt alapvetően az egységes kérelem, amit most június elején kellett beadni az ezévit, adja az alapját ennek, illetve ha vannak olyan területek, amik az EK-ban nem szerepelnek, akkor a kormányhivatali igazolással lehet még kiegészíteni és beírni ezeket a területeket. Ha állattartásról beszélgetünk, akkor pedig a támogatási kérelem, vagyis a pályázat benyújtását megelőző 12 hónap átlagos állatlétszámát kell alapul venni, és ebből fog az üzemméret gyakorlatilag kijönni, és ez fogja meghatározni majd azt, hogy például ebben a pályázatban mekkora összegre tud az átadó, és később majd nyilván ugyanekkora összegre az átvevő is pályázatot benyújtani. Fontos, hogy az, aki átadó, vagy már elérte, vagy a teljes pályázati folyamat megvalósításának befejezéséig el fogja érni az öregségi nyugdíjkorhatárt. Ha ez nem történne meg, akkor ő nem jogosult pályázatot beadni. Rendelkezni kell gazdasági átadási szándéknyilatkozattal, ez a pályázati felhívásnak a melléklete, ezt aláírva kell benyújtani magához a támogatási kérelemhez. És nincs jóváhagyott gazdaságátadási szerződés a kérelem, vagyis maga a pályázat benyújtása előtt, akkor tud valaki pályázni. Ha ezt a szerződést már ügyvéddel elkészítették, és beadták az illetékes hivatalnak, és az már jóváhagyásra került, akkor gazdaság átadó pályázatra pályázni már nem tudnak, csak a gazdaság átvevői pályázatra fognak tudni elindulni. Nyilván itt is azért vannak kiskapuk, tehát hogyha a folyamat elindul, de nem zárult le, akkor érdemes azért megnézni jogi szempontból, hogy ez a szerződés visszavonható vagy megszüntethető-e. Már erre is volt egyébként az ügyfeleink között példa, hogy ezzel kvázi meg tudtuk menteni azt, hogy gazdaság átadó pályázaton is el tudjon indulni. Úgyhogy ez is nagyon fontos, hogy mikor köttetik meg az a gazdaság átadási szerződés, amit ugye ügyvéddel kell elkészítetni. Ki lehet gazdaság átvevő? Átvevő lehet olyan mezőgazdasági őstermelő vagy mezőgazdasági tevékenységet folytató egyéni vállalkozó, aki legalább 10 évvel fiatalabb az átadónál, és a szerződéskötéskor
18 és 50 év közötti. Az átvett gazdaság, amit ugye az átadótól meg fog kapni, legalább 10 000 euró estély üzemméretű, vagy kistermelő esetén ugyanennek megfelelő árbevétellel rendelkezik. Fontos, hogy szakirányú végzettséggel is kell az átvevőnek rendelkeznie ahhoz, hogy ezen a pályázaton el tudjon indulni. És rendelkezésre kell állni a gazdaság átadási szerződést jóváhagyó határozatnak. Tehát ahhoz, hogy valaki az átvevői pályázaton elinduljon, már a gazdaság átadási szerződést be kell adni az illetékes hivatalnak, és már jóváhagyó határozat is kell hozzá, hiszen ennek a párja lesz a gazdaság átvevői pályázat. Ezen változtatni egyébként nem lehet. Tehát akit eredetileg oda beírunk a szerződésbe, és aki elindul az átvevői pályázaton, annak ugyanannak a személynek kell lennie, így menet közben nincs arra lehetőség, hogy ezen változtasson. Maga a gazdaság átadási együttműködés támogatása ebben a két pályázatban jelenik meg, tehát a gazdaság átadó és a gazdaság átvevő pályázatban. Ezek a támogatási összegek visszanemtérítendő egyösszegű általány támogatások, ami azt jelenti jelen esetben, hogy nem kell számlával lefednie egyik félnek sem, nem kell ehhez kapcsolódóan beruházást végrehajtani, és nincsenek olyan kötelmek, mint mondjuk egy fiatal gazda pályázatban, vagy mint mondjuk egy kisüzemi pályázatban, ahol ugye konkrét célokat kell beírni, és ezeket a konkrét célokat számlával, kifizetett számlákkal igazolható módon lehet a támogatási összeghez hozzányúlni, tehát ez itt nincs. Ez egy általány összegű támogatás, amivel nem kell számla alapján elszámolni. Későbbiekben majd meg fogjuk nézni azt is, hogy mekkora üzemméretnél pontosan mekkora a támogatási összeg, de így előzetesen annyit elmondanék, hogy az üzemmérettől függően 4-től 20 millió forintig terjedhet az átadó és az átvevő esetében is a támogatási összeg. Tehát ha valaki az átadói és az átvevői pályázatra is jogosult, akár 2x4 vagy akár 2x20 millió forint támogatási összeget is be tud pályázni és el tud nyerni. A gazdaság átadó pályázat esetében a maximum megvalósítási idő 62 hónap lehet. Ez miért érdekes? Ez gyakorlatilag a támogatói okirattól az egész folyamat lezárultáig lehet 62 hónap, és azoknál a legérdekesebb, ahol mondjuk a nyugdíj korhatárt az átadó a 62. hónap végére töltené be. Ez egy nagyon jó lehetőség, én azt gondolom, mert így már a mostani 60 év körüli korosztály is be tudja adni ezt a pályázatot akár. Az átvevői pályázat támogatásánál így gyakorlatilag az átvett gazdaság működtetésének a támogatásáról beszélgethetünk. Itt nyilván már kötelezettséget vállal az, aki átvette, tehát neki az átvételt követően van egy 5 éves fenntartási, működtetési kötelezettsége, amíg ezt a gazdaságot neki azon az adószámon őstermelőként vagy mezőgazdasági egyéni vállalkozóként működtetnie kell. A fő paraméterei az átvevői pályázatnak, szintén egy visszanemtérítendő pályázatról beszélünk, egyösszegű általány, vagyis neki sem kell elszámolnia azzal, hogy ezt a támogatási összeget mire fogja költeni. Nyilván, hogyha beruházni szeretne, vagy használt eszközt szeretne, amit ugye nagyon sok pályázati lehetőségben nem támogatnak, csak mindig az új eszköz, például akár egy fiatal gazda pályázat, vagy kisüzemi pályázat, vagy annó a precíziós pályázat volt ilyen. Itt ilyen nincs. Tehát itt van lehetőség arra, hogy akár használt eszközöket is valaki tudjon ebből a támogatási összegből vásárolni, és így fejleszteni a gazdaságot. Az összeg itt is gyakorlatilag üzemmérettől függ, de ugyanakkora lesz, mint az átadói pályázati oldal, hiszen ugyanazt a gazdaságot fogja átvenni, ugyanakkor a mérettel, így a támogatási összeg is ugyanaz lesz, mint az átadó esetében. Viszont magára az egész műveletre, tehát a projekt végrehajtására, itt egy picit rövidebb, 62 hónap helyett 60 hónap van a megvalósításra. Működtetési kötelezettség 5 év. Jogosultsági feltételek. Ahogy korábban is mondtam, a nyugdíjkorhatár az itt egy kulcsfontosságú pont, illetve az életkor különbségéhez kapcsolódó feltétel az átadó és az átvevő között, a 18 és 50 közötti, illetve hogy legalább 10 évvel legyen fiatalabb az átvevő az átadónál. Ez egy nagyon fontos jogosultsági feltétel, enélkül a pályázatot el fogják utasítani. Igazolni kell az átvevőnek a szakirányú végzettségét,
Itt akár már egy aranykalászos bizonyítvány gyakorlatilag elegendő tud lenni, tehát nem kell agrárirányú felsőfokú végzettségre gondolni. Nyilván van egy pontozási szempontrendszer, és hogyha azt is megvizsgáljuk, akkor ha valakinek felsőfokú végzettsége van, az több pontot ér, mint mondjuk egy aranykalászos, de nem feltétele annak, tehát el lehet nyerni egy aranykalászos végzettséggel is az átvevői pályázatot. A gazdaság ST értéke vagy árbevétele, ugye kistermelőknél, ami kiemelten fontos, hogy ezt a 10 000 euró ST értéket mindenki elérje, és a földhasználati előzmények és a földterületek átadásának szabályai, ami még nagyon fontos pont. Itt azt kell figyelembe venni, hogy a számításnál, ugye az egységes kérelem tud mondjuk az alapja lenni, hogyha egy szántóföldi vagy kertészeti művelésről beszélünk, de például, ha valaki ezt jegyzői engedéllyel, illetve úgymond jegyzői igazolással használ egy adott területet, és az nincsen bejegyezve a földhivatalba a földhasználatra, akkor az sajnos nem fog beleszámítani az üzem méretébe. Ezeket a köröket sajnos már többször megfutottuk, nem fogadják el. Tehát kizárólag azokat a területeket lehet ide beletenni és számít bele az üzemméretbe, ahol a földhivatalnál, a területileg illetékes földhivatalnál be van jegyezve a földhasználati jog. Ami még nagyon fontos, és ezt minden ügyfelünknek el szoktuk mondani, el kell menni a földhivatalba, és ki kell kérni az összes földhasználati lapot. Nyilván ez idő, energia és pénzösszeghez is kötődő dolog, de ez az, amiből a jogász is, illetve mi, mint pályázatírók meg tudunk győződni arról, hogy ő valójában mekkora üzemmérettel fog tudni pályázni, és ehhez mekkora lesz a támogatási összeg, mert ezen később nem lehet változtatni. Tehát nagyon fontos, hogy előre és pontosan meg legyen ez tervezve. Az átvevői pályázat, ha valaki elindul rajta, akkor ezzel kizárja magát abból, hogy fiatal mezőgazdasági termelők támogatása című felhíváson is elinduljon. Viszont az működik, ha mondjuk a gazdaság átadó, és mellé fiatal gazda pályázaton indul valaki átvevő helyett. Úgyhogy erre még érdemes figyelni, hogyha valaki ebben gondolkodik, vagy ebben már elindult, mert ugye a tavaly nyári körben már lehetett fiatal gazda pályázatra is pályázni, az egy másik kérdés, hogy ennek sajnos még nincsen döntése, de ezzel már kizárja magát gyakorlatilag az átvevői pályázatból, a kettő párhuzamosan nem megy. Nézzük meg, mi a gazdaság átadásnak, vagy mik a gazdaság átadásnak a fontosabb lépései, hogy mindenki lássa azt, hogy ez egy elég komplex folyamat. Magát a földhasználati jogok átadása az egy kötelező dolog ebben. A tulajdonjogot megtarthatja az átadó. Nyilván itt főleg, én azt gondolom, mert az elején ez nem volt benne a törvényben, csak később emelték bele, ez főleg inkább ilyen családi kérdéseket vet fel, öröklési kérdéseket vet fel, és ezért tisztázták ezt a törvényben, illetve az első verzióhoz képest módosult is ugye a jogszabály, hogy a földhasználati jogok átadása az elegendő, viszont az kötelező az átvevő részére, de a tulajdonjogot az átadó megtarthatja magánál. Fontos, és első lépés azt gondolom, hogy mindenki készítsen egy vagyonleltárt. Itt nem kell bonyolult dolgokra gondolkodni, egy kockás papírra is össze lehet írni a földeket, a gépeket, az állatlétszámot, hogy milyen meglévő szerződések, hitelek, ne adj Isten, már elnyert és megvalósítás alatt álló, de még el nem számolt pályázatok vannak, amik átadásra fognak kerülni az átvevőnek. Az átadó semmilyen tételt nem tarthat meg magánál, a földek tulajdonjogát kivéve. Tehát ezeket kötelező lesz neki átadni. Ha például valakinek van agrárszéchenyi kártya hitele, azt is át fogja adni az átvevőnek. Úgyhogy ezek nagyon fontosak, hogy mindenki számba vegye, hogy mi az, ami valóban egy vagyonleltár, vagy a vagyonleltárba beletartozik. Nyilván itt azok a gépjárművek, traktorok, pótkocsik, aminek forgalmi engedélye van, beletartoznak, és ezentúl a termelőeszközök is beletartoznának, ami nyilván a könyvelésből, tárgyi eszközkartonból visszakereshető, hogyha ott van nyoma, tehát ezeknek az átadása is bele kell, hogy kerüljön a gazdaságátadási szerződésbe. Amikor ezek összeírásra kerülnek, akkor fontos, hogy egy finanszírozási egyeztetés történjen meg, amennyiben itt hitelek is érintettek, bankkal is kell beszélni, előzetesen le kell tárgyalni, háromoldalú megállapodások szükségesek,
amik majd a gazdaság átadó szerződésnek is részét, mellékletét fogja képezni. És itt jön be az, amiről már pár szóban beszéltem korábban, hogy a földforgalmi jogszabályok szerint mi fog beleszámítani az üzemméretbe. Mindennek a használati jogát át kell adni, viszont az üzemméretbe, így a támogatási összegbe kizárólag azok a területek fognak beleszámítani, amik a földhivatalnál földhasználati joggal be vannak jegyezve. Az előzetes regisztrációk során felmerült egy olyan jellegű kérdés, hogy amennyiben az adott személy már átadta a gyerekeinek a földeknek a tulajdonjogát, de magánál tartott haszonélvezeti jogot, így volt a kérdés, igen, akkor ő tud-e pályázni. Amennyiben ez nem csak haszonélvezeti jog, hanem földhasználati jog, és ő mondjuk a kérelmező az egységes kérelemben, tehát ő igényli a támogatást, akkor fog tudni átadó pályázaton elindulni, és át fogja tudni adni gyerekének, unokájának, akinek szeretné nyilván, aki beletartozik ebbe a jogosultsági körbe a gazdaságot, mert hogy ugye tulajdonjogot nem kell, de amennyiben a használati jog, a bejegyzett használati jog nem az övé, akkor nem fogja tudni átadni. Fontos, hogy itt egy családi egyeztetés is megtörténjen, öröklési, vagyoni és későbbi viták megelőzése céljából. Néhány ügyfél, aki velem szemben ült, megfogalmazta azt a fajta aggodalmát, hogy ő itt 30-40 év alatt egy olyan nagy értékű gazdaságot rakott össze, amit nyilván valamilyen szinten félt, még akkor is, hogyha a gyerekének, vagy az unokájának, vagy családtagjának adna át. De én azt gondolom, hogy ezeket jó előre tisztázni, mert hogyha nincsen meg a szándék az átadó részéről, akkor nem érdemes belevágni ebbe a folyamatba, mert az később negatív dolgokat eredményezhet. A szerződés és a jóváhagyási folyamat lépéseit vázoltuk fel ide a következő diára. Fontos, hogy a gazdaság átadásával az átadó az átadott gazdaság tekintetében lezárja a mezőgazdasági termelői tevékenységét. Tehát gyakorlatilag az átadó megszűnik őstermelő vagy mezőgazdasági egyéni vállalkozó lenni, amikor ez a folyamat lezárul. És visszautalva az előző mondatomra, ez is, amit viszonylag sokan rosszul viselnek, illetve nehezen fogadnak el, hogy akkor ők már kvázi papíron nem lehetnek őstermelők, és nem folytathatnak gazdasági tevékenységet, és a nevükön a továbbiakban nincsen támogatásigénylés, nincsen terményértékesítés. Gyakorlatilag nem gazdálkodhat, csak az átvevő gazdálkodhat ezeken a területeken, ezeken az építményeken, vagy kerül ez az állatlétszám az ő nevére. És hivatalból megtörténik ez a törlés, amiről ki is fogják értesíteni. A gazdaság átadás tartalmának előkészítés és a vagyonleltár összeállítása az első lépcsőfok, amiről beszéltem is az elején, majd ezután jön akkor a hitelezővel való egyeztetés, amennyiben szükséges és van hitelszerződés vagy bármilyenhez kapcsolódó pénzügyi kötelem. Harmadik lépésként a gazdaságátadási szerződés tud elkészülni, amit nyilván többféle jogcímen is el tud az ügyvéd készíteni, hiszen a tulajdonjogot egyébként el is lehet ajándékozni, lehet életjáradékot kérni, tehát meg lehet tartani a tulajdonjogot, és csak a földhasználatot adja át. Tehát itt így nagyon sok verzió van, úgyhogy én azt gondolom, hogy jogi szempontból is fontos, hogy ügyvéddel felvegyék a kapcsolatot, aki ebben komolyan gondolkodik, és átbeszéljék a lehetőségeket. Majd a szerződés benyújtásra kerül az illetékes hatósághoz, a hatósági döntés és a jóváhagyott szerződés alapján pedig a további pályázati lépéseket lehet megindítani. Maga az ingatlan tulajdonjog átruházása esetén pedig a földhivatali ingatlanügyi lépések következnek. A következő dián a támogatási összegeket vázoltuk fel. Az üzemméretszámítás alapja, ahogy mondtam is, egy szántóföldi kertészeti kultúránál gyakorlatilag az egységes kérelem, illetve mellé, ha vannak az egységes kérelemben nem szereplő, akár területi nagyság miatt nem éri el a 0,25 hektárt, egyéb más okokból kifolyólag még terület, akkor a kormányhivatal igazolása még ezt kiegészíti. Állatlétszám esetén pedig a támogatási kérelem, vagyis a pályázat benyújtását megelőző 12 hónap
átlag állatlétszáma az alapja a számításnak. Itt látható, hogy 4 millió forint a legkisebb összeg, és 20 millió forint a legnagyobb. Ha mondjuk valaki most szeretne belevágni, mert éppen benne vagyunk egyébként egy gazdaság átadói benyújtási szakaszban, akkor már a 2026 évi egységes kérelemben szereplő területek és kultúrák fogják meghatározni az üzem méretét, illetve innentől visszafelé 12 hónapban az állatok átlag létszáma. Gyakorlatilag, amit itt látunk, üzemméretet és hozzákapcsolódó támogatási összeget, ez az átadónak is megjár, és ugyanekkor összeg az átvevőnek is megjár. Hogyan lehet ehhez a támogatási összeghez egyébként hozzájutni? Mert hogy ez sem automatikus feltétlenül. Nyilván az ember benyújtja a pályázatot magával, vagy pályázatíró segítségével, ezt mindenki saját belátására bízom, hogy hogyan tud ebben eljárni. Amikor a pályázat be van nyújtva, és ezt elbírálják, nyilván hiánypótlási szakaszok szoktak lenni, kérnek még ezt, azt, de mondjuk megkapjuk a támogatói okiratot, akkor a támogatói okirattól indulnak azok a szakaszok százalékosan, amikor ez a támogatási összeg kiutalásra kerül. Itt a gazdaság átadó és a gazdaság átvevő között van egy kötelező mentor kapcsolat, ami azt jelenti, hogy a gazdaság átadó gyakorlatilag az eddigi tapasztalatát, tudását, pénzügyi és kapcsolati tőkéjét átadja a gazdaság átvevőjének, tehát segíti abban, hogy eljusson egy olyan szintre, hogy ezt a gazdaságot ő tudja önállóan is működtetni. Ez a mentor kapcsolat minimum 12 hónap kell, hogy legyen, de lehet hosszabb is. Itt két oszlopban vázoltuk fel, hogyha ez a mentor kapcsolat pontosan 12 hónap, akkor 3 részletben lehet hozzájutni a támogatási összeghez. A támogatói okirat, tehát gyakorlatilag amikor elnyerjük a támogatást és kiküldik az ügyfélkapunkra a támogatási okiratot, az jelenti a véglegessé válást. Ez egyúttal már a támogatási összeg 25%-ának folyósítását is fogja jelenteni. A második kifizetési kérelem az már egy olyan momentum, amit be kell nyújtani a Magyar Államkincstár erre kialakított felületén. Itt a jóváhagyott gazdaságátadási szerződés és a végleges határozat benyújtása után további 25%-át fogják a támogatási összegnek kiutalni az átadó részére. És a harmadik, úgynevezett záró kifizetési kérelemben pedig a fizikai befejezést követően, tehát az, ami a gazdaság átadási szerződésben van leírva konkrét dátum, vagy konkrét meghatározott pont, amikor ez a folyamat zárul, akkor fogják a fennmaradó támogatási összeg 50%-ának megfelelő összeget folyósítani az átadó bankszámlájára. Ha a mentor kapcsolat 12 hónapnál hosszabb, például legyen 14 hónap, akkor 4 részletben tudunk hozzájutni a támogatási összeghez, és egyébként ez egy kedvezőbb verzió, és én azt gondolom, hiszen itt van egy plusz 40%-os ütem, és az utolsó záró kifizetési kérelem meg értelemszerűen ennyivel kevesebb, és ott már csak 10% támogatási összeget fognak folyósítani. Én azt gondolom, hogy ez a B verzió egy kicsit célszerűbb, hogy időben ehhez a támogatási összeghez előbb hozzá lehessen jutni, és nem is feltétlenül gond szerintem, hogyha a gazdaság átadó és az átvevő, hiszen vélhetően jó viszonyban vannak, több mint 12 hónapra kötik ezt az időszakot, ezt magában a pályázatban kell bemutatni. A gazdaság átvevő pályázat esetében szintén van egy pályázási folyamat, itt már ugye akkor lehet eleve benyújtani a pályázatot, hogyha van egy hatóságilag jóváhagyott gazdaság átadó szerződés, amiben ugye szerepel, hogy ki az átadó és ki lesz az átvevő. Le van pontozva az átvevő, magyarul eléri legalább a minimum ponthatárt, amit a pályázati felhívás előír, akkor érdemes ennek nekifutni. Megvan neki az a releváns végzettsége, amit itt elfogadnak. És ezt követően, ha lemegy a pályázati időszak, akkor megkapja a támogatói okiratot, és a támogatói okirat kiállításával szintén meg fogja kapni a 25% támogatási összeget. A második kifizetési kérelemben van egy kötelező képzés, amit ő neki el kell végeznie. Erről majd a Nemzeti Agrárkamara fog tájékoztatást adni, hogy ezek a képzések az országban mikor, hogyan kerülnek megszervezésre, és ezen kötelező részt venni. Ehhez van a támogatási összeg 50%-a kötve, és maga a fizikai projekt befejezése az, ahol a fennmaradó 50%-ot, így a 100% támogatási összeghez hozzá lehet jutni.
Tehát itt azért a gazdaság átadó és átvevő pályázatnak a támogatási összeg kifizetése eltér egymástól. Mi szükséges a pályázat benyújtásához? Szükséges az, hogy a megfelelő adatokkal rendelkezzünk, tehát itt az egységes kérelem, területigazolások, állatállomány adatok, és ezekből összeálljon az a vagyonleltár, ami a pályázatban, illetve a gazdaságátadó szerződésbe is bele fog kerülni. Az igazolásokat megkérjük, ha például egy kistermelő nyilvántartás alapján, tehát kistermelő szeretne elindulni, és neki az árbevétellel kell igazolni azt a minimum feltételt, akkor neki kell, hogy például egy mérlegképes könyvelő által elejegyzett árbevétel igazolásunk legyen. Árbevételt az utolsó lezárt üzleti évre lehet igazolni. Szakirányú végzettsége kell, hogy legyen az átvevőnek, és itt megint visszautalnék arra, amiről már kétszer beszéltem, de azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos pont, hogy a földhasználatok rendben legyenek. Nagyon sokszor találkoztunk olyannal, hogy csereterületeken gazdálkodtak, nem volt bejegyezve a földhasználat, jegyzői igazolással igényelte az egységes kérelemben a támogatást. Ott ezt elfogadják, és az ott tök rendben van. De itt a pályázatnál sajnos ez kevés ahhoz, hogy működjön. Nyilván itt is vannak egyéb szigorú feltételek, hogy mennyi ideje használja azokat a területeket, mennyi ideje van a földhasználata bejegyezve, milyen hosszú időre van a jövőre nézve a földhasználat bejegyezve, hiszen ez egy folyamat a gazdaságátadás. Tehát, hogyha valaki 62 hónap alatt szeretné ezt megvalósítani, mert mondjuk az átadó nem tölti be addig a nyugdíjkorhatárt, akkor gyakorlatilag neki azt kell biztosítania, ha ez egy bérelt terület, hogy a földhasználata egészen ennek a folyamatnak a lezárultáig a földhasználata is ezzel párhuzamosan időben be legyen jegyezve a földhivatalba. És menet közben ez nem szűnhet meg, hiszen akkor nem tudja kifüggesztés és egyéb ilyen macerás dolgok nélkül átadni ezeknek a területeknek a használatát. Gazdaságátadási szándéknyilatkozat kell ugye maga az átadói pályázathoz, és jóváhagyott gazdaságátadási szerződés kell az átvevői pályázathoz. És amit még eddig nem említettem, hogy vagy szaktanácsadóval, vagy a NAK falugazdásszal egy együttműködési szerződést kell kötni, már gyakorlatilag a pályázat benyújtását megelőzően, és ennek a szerződésnek, ennek az együttműködési megállapodásnak a teljes folyamatot le kell fednie. Itt cégünknél én vagyok egyébként az a szaktanácsadó, aki ezeknek a jogszabályi és pályázati felhívásban előírt feltételeknek megfelel, így ebben is tudunk az ügyfeleinknek segíteni. Mik azok a gyakori hibák, amit javaslunk elkerülni az eddigi tapasztalatok alapján? Sokan nem terveznek a működtetési időszakkal. Aki átvesz egy gazdaságot, itt bizony 5 évig őnek ezt működtetnie kell, akkor is, hogyha az időjárási viszonyok, a terményárak, vagy egyéb más olyan tényezők, piaci folyamatok negatívan befolyásolják ezt. Ezzel érdemes tervezni és számolni. Túl későn futnak neki az előkészítésnek, ez egy komplex folyamat, nem vesznek mindent számba, kimarad valami esetleg magából a gazdaságátadási szerződésből, vagy ebből a vagyonleltárból. Ehhez kapcsolódóan még annyit kiutalnék, hogy volt egy ügyfelünk, akinél felmerült annak a kérdése, hogy ő ugye a nőstermelőként, családi gazdaság vezetőjeként vitt egy gazdaságot, működtetett, szerette volna átadni a föld használati jogokat a gyermekének, de ezzel párhuzamosan neki egy mezőgazdasági állattartással foglalkozó Kft-ben tulajdonrésze volt, és vajon ilyen esetben ezt a tulajdonrészt is át kellene kiadnia. Több jogásszal megfuttattuk a kérdést, és arra jutottunk, hogy bizony ezt is át kell adnia. Még akkor is, hogyha ebben ő nem tevékenyen vesz részt, tehát ennek az adott Kft-nek ő nem ügyvezetője és nem alkalmazottja. Akkor is kötelező ennek a tulajdon részét gyakorlatilag azzal átadni, hogy ő már ne tudjon tényleges tevékenységet végezni abban a gazdasági társaságban, hiszen az egész gazdaság átadó törvény, illetve pályázati támogatások azt szolgálnák, hogy ő úgy vonulhasson nyugdíjba, és úgy pihenhessen meg a visszalévő éveire, hogy már nem végez mezőgazdasági tevékenységet. És sajnos ilyen esetben, ha ez egy aktív tulajdonrész ebben a mezőgazdasági, célú gazdasági társaságban, akkor beleszámít ebbe a vagyonleltárba, még akkor is, hogyha ezt nem a családi gazdasága keretében csinálja. Nyilván ez is némiképp tud felháborodást okozni, és ez abszolút érthető is. Nem tudok arról nyilatkozni, hogy például a jövőben
Ez bárki utána visszaköveti-e, hogy az ő nevére esetleg, amikor ez az egész folyamat lezárul, kerül olyan gazdasági társaságba tulajdonrész, vagy mondjuk lesz alkalmazásba a gazdaság átadó egy olyan mezőgazdasági célú gazdasági társaságban, amiből akár ő korábban kiszállt, vagy egy másik társaság, hogy ez visszakereshető-e, vagy bárki ezért szól-e, az biztos, hogy most ebben a szakaszban az is a gazdaságnak a részét fogja képezni. Még akkor is, hogyha nyilván ebben más tulajdonosok is vannak, a saját részét kell átadnia. Fontos, hogy ha pontatlanul számítjuk az üzemméretet, akkor ezen már nem lehet változtatni, de akár elutasítási okot is adhat egy-egy pályázat keretében, úgyhogy ez a legfontosabb, hogy ez jól ki legyen számolva, és pontosan legyen benyújtva a pályázati támogatási összegigénylése. És gyakorlatilag ez is, a következő pont is arra utal, hogy a hiányos vagyonleltár vagy kimaradó elemek visszadobhatja a földhivatal, ezt hosszabbítja a folyamatokat. Tehát fontos, hogy a tervezés az jól és komplexen meg tudjon valósulni. Én azt tanácsolnám, hogy mindenki vagy pályázatíróval, vagy anélkül, de hogy járja körbe azt, hogy jogosult-e pályázni, legyen egy előszűrés, mielőtt belekezd ebbe. Elég pontot el tud-e érni az adott pályázati felhíváson, hogy ő tudjon nyerni, és minden vagyonelem össze legyen írva ehhez. Szerintünk célszerű egyébként szakembereket bevonni ehhez a folyamathoz. Több sikeres pályázaton túl vagyunk már a tavalyi év óta, mióta ezek a pályázatok elindultak. Kifizetési kérelmeken is folyósítottak is ügyfeleinknek már több esetben. Az ügyvéd, a szaktanácsadó, és én azt javaslom egyébként, hogy szerintem a pályázatíró is fontos, és egy olyan pályázatíró fontos, aki az elejétől a végéig fogja vinni a folyamatot, tehát onnantól kezdve, hogy a vagyonleltár összeállítása, a pályázati dokumentációk összeállítása, egészen odáig, hogy az utolsó záró kifizetési kérelemből is a támogatási összeg megérkezzen, az esetleges hiánypotlások teljesítésre kerüljenek, a szaktanácsadó által kötelezően elkészítendő beszámoló az árukifizetési kérelemkor összeálljon, és tényleg minden komplexen úgy tudjon lezajlani ebbe, hogy a lehető legkevesebb erőfeszítést kelljen a gazdaság átadónak beletenni, és végig azt érezze, hogy megfelelő szakmai segítséget kap ezektől a szakemberektől. Mert azért nem menjünk el amellett, hogy neki addig is termelnie kell, amíg ez a folyamat az elejétől a végéig lezárul. Tehát azt gondolom, hogy fontos összehangolni a pályázati, jogi, családi, földhasználati és pénzügyi kérdéseket is a sikeres átadáshoz. Hogyan segíthetünk mi itt a Protaszknál? Egy előszűrést szoktunk végezni minden ügyfelünk esetében, ha mezőgazdasági pályázat, ha nem, hogy egyáltalán jogosult-e pályázni, hány pontot tud elérni, megnézzük az EK-t, az árbevételt, üzemméretet számítunk, nagyjából átbeszéljük azokat, hogy hol látunk ebbe kockázatot, milyen lépéseket kellene megtenni. Ha a pontok is rendben vannak, az üzemméret is és a jogosultság is rendben van, kizárólag ekkor szoktunk szerződést kötni. A szerződéskötés után megindul magának a támogatási kérelemnek az összeállítása, ami magában foglal egy művelettervet, vagy nevezzük üzleti tervnek. A mellékletek és igazolások összeállítása, ebben tanácsot nyújtunk, illetve amit szükséges előre kitöltünk az ügyfeleknek, és szaktanácsadást is tudunk biztosítani, ami ugye a pályázati felhívásban elő van írva. Maga a megvalósításban, amikor már támogatói okiratot kapnak az ügyfeleink, segítünk a kifizetési kérelmek benyújtásában, hogy a támogatási összeghez minél gördülékenyebben és minél eredményesebben, hamarabban hozzá tudjanak jutni. Követjük a mérföldköveket, mikor melyik pontnál tartunk éppen. Ez egy elég szoros kommunikációt igényel, nyilván nem csak az ügyféllel, hanem akár annak a jogi képviselőjével is. És az áru elszámolás benyújtásával, fenntartási kötelezettségekkel való tájékoztatásról, illetve van egy monitoring adatszolgáltatási kötelezettség is, amit tartalmaz a pályázati felhívás. Ebben mind segítünk az ügyfeleinknek, hogy az elejétől a végéig egy sikeres gazdaságátadást tudjanak végrehajtani.
Nézzük meg most a benyújtási szakaszokat, és lassan a végéhez is érünk. A gazdaság átadó pályázatban jelenleg a pályázati felhívás szerint a mostani állapotban a 4. és az 5. benyújtási szakaszokban lehet pályázatokat beadni. A 4. benyújtási szakasznak éppen a közepén vagyunk. Ez jövő héten szerdán fog tárolni. Az 5. benyújtási szakasz, az pedig október 8 és október 21 között lesz. Én azt gondolom, aki még csak most gondolkodik rajta, illetve nagyon a folyamat elején van, annak az október 8, október 21 közötti szakaszt érdemes megcéloznia. Az teljesen mindegy, hogy a szakasznak az első vagy az utolsó napján nyújtja be a pályázatot. Ez nem azt nem szorot gyakorlatilag. Ugyanolyan elbírálással esik az is, aki 8-án adja be, és az is, aki 21-én vagy 16-án. Ez teljesen mindegy. Aki már esetleg jóváhagyott gazdaság átadó szerződéssel rendelkezik, ő elindulhat a gazdaság illetve nem ő, bocsánat, hanem az átvevője, elindulhat a gazdaság átvevői pályázaton. Ennek még 3 benyújtási szakasza van ebben az évben. Június 11-től június 24, igen, ez már itt nagyon a végén járunk, gyakorlatilag ez már nem tud megvalósulni, de az azt követő 2 az augusztus 6-tól augusztus 19-ig, illetve az október 15-től október 28-ig pedig meg tud valósulni. Ha valakinek esetleg beadott gazdaság átadó pályázata van, de még nincs elbírálva, nem állt neki a gazdaság átadó szerződésnek, hogy az jóváhagyásra kerüljön, összeállításra, benyújtásra és jóváhagyásra az illetékes hatóságtól, akkor gyakorlatilag még az októberi szakaszban is, ha addigra ez megtörténik, be fogja tudni nyújtani a gazdaság átvevői pályázatot. A mi információink szerint várható, hogy ezek a szakaszok a jövőben újabb szakaszokkal fognak majd bővülni, mert azt gondolom, hogy ez egy általános irány most, hogy szeretnék fiatalítani a mezőgazdaságban is, és szeretnék, hogyha ez a generációváltás minél több gazdaságban végbe tudna menni. Néhány fő üzenetet tettünk ide a végére, amiket magukkal vihetnek. A generációváltás egy komplex folyamat, de tervezhető és támogatható, akár pályázati forrásból is. A sikeres átadás kulcsa véleményünk szerint és tapasztalatunk szerint a családi jogi és pénzügyi szempontok összehangolásából áll. Gazdaságátadási szerződés a folyamatnak egy nagyon sarkalatos pontja, megfelelő előkészítést igényel, és nem mindegy ennek a dátuma sem, hogyha valaki átvevői pályázatra is szeretne pályázni. Előzzék meg a buktatókat tervezéssel és szakértői segítséggel. 2 fő pályázati konstrukció segíti az átadókat és az átvevőket, viszont ezeknek eltérő a fókusza és eltérők a feltételek, ahogy itt már áttekintettük. Lehet csak az egyiken vagy csak a másikon is elindulni, és nyilván lehet mind a kettőn is. Ehhez a feltételeknek teljesülnie kell. A jogosultsági feltételeket és a szükséges dokumentációt minden esetben ellenőrizzék, hogy az tényleg pontosan menjen be a pályázati hatósághoz, a Magyar Államkincstárhoz és a Földhivatalhoz is. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket. A további kérdések, információk, tanácsadást szeretnének ebben a témában, vagy más mezőgazdasági, vagy más pályázati témában, akkor az alábbi elérhetőségeken engem is, illetve kollégáimat is bátran keressék. Sikeres generációváltást kívánunk, és azt javaslom, hogyha vannak még kérdéseik, akkor azt nyugodtan tegyék fel az iroda@protasz.hu-ra. Igyekszünk segíteni mindenféle kötelezettség nélkül. Köszönöm szépen!